Sok szeretettel köszöntök mindenkit itt a Médiabálon 2011-ben, ami immáron 8. alkalommal kerül megrendezésre. Itt a mögöttem látható egyetemi sportcsarnokban. A rendezvény mintegy 700 főt fog vendégül látni a mai este folyamán, győri polgárokat, helyi és országos prominens média személyiségeket. Nos, vegy hát kezdetét! Ma egy igazi magyar házi bulival szeretném meghívni az egész drága társaságot, mindenkit egyesével a földkerekség legnagyobb rock'n'roll partiára! A utcamáról jött a hír a szomszédház mögül, ki élt és mozgott, összegyűltünk este 7 körül. A hangolástól fél 8-kor már vízhanzott a ház. A környékbeli Jan-Pecokon urrá lett a láz. Ez a 8. médiabál, és arról szól, hogy a média munkatársai itt Győrben, Győr környékén, a régióban találkozzanak egymással, és találkozzanak a közélet, a politika, a művészvilág, a sportvilág képviselőivel, tudjanak egy kicsit kötetlenül beszélgetni, érintkezni, ami túlmutat a napi protokolláris találkozásokon, és érezzék jól magukat. Nem mintha én egy nagyon gyakorlott bálózó lennék, de azért voltam már bálokon. És ez azért tetszik, mert egy teljesen normális, tök nem megjátszós, nem rosszul formális rendezvény, hanem látszik, hogy mindenki élvezi, megadja a módját, csinos, össze van rakva, elegáns, de közben táncolnak, tök jókat beszélgetnek, szóval nagyon, ilyen igazi, normális jó bálélmény. Kockás szakó, háromszögre kötött nyakkendő. Milyen neves személyiségek vesznek részt az idei bálon? Meghívott vendégeink is vannak, tehát sorolhatnám ugye a Winkler Nórától, aki műsorvezető társam, Szantusz Barbaráig, aki meglepetés vendég volt, Nagy Feróig, aki hamarosan majd fel fog lépni. De érdekes módon például Irigy Győző, az Irigy-Hónaim-Irigyből teljesen váratlanul megjelent egy baráti meghívása, és itt van velünk Jan Zakatak. Tehát olyan vendégek bukkannak fel Budapestről, akiket mi nem hívtunk, de hallottak a bárról, vagy barátjuk van Győrbe, és elhívták őket ide. Nagyon-nagyon örülünk nekik. Jó estét kívánok mindenkinek! Ez egy különleges alkalom, és nagyon örülök, hogy újra összejöhettünk így egy év után. Nem csak Győrben, nem csak megyében, és én azt gondolom, nem csak a régióban, hanem egész Magyarországon ismertté vált Győrben a médiabál. Nyugodtan mondhatjuk, hogy az egyetlen országos médiabál, ahova évről évre többen jelentkeznek. Köszönhető természetesen ez a siker a szervezőknek, ezennel a 8. médiabált megnyitom. Minden jót, kedves győriek, jó szórakozást! Hányféle fogást tálalnak a mai este folyamán? 6-7 féle hideg előételt, salátákat, főételekből 8 félét tálalunk, és ezek közül 2, ami vegetáriánus, halat, vadat, smiófalat. Desszertben 5 félét tálalunk föl, és természetesen az ital szortiment. Nagyon képzett pultosaink vannak, ők személyre szabják a koktélokat, pár szót beszélgetnek a vendéggel, és közösen kitalálják, hogy a vendégnek melyik a legjobban megfelelő az ízvilágához. Ételek, italok? Kitűnőek voltak. A legjobb volt a végén a sólet, amit ettem, az gyalázatosan jó volt. 2011 média személyisége az ország legnagyobb médiabálján, a kifogyhatatlan ötletgyáros, Geszti Péter. Nagyon szépen köszönöm a megtiszteltetést, hogy ennyien szavaztak rám. Átadtunk egy díjat, egy média személyiségi díjat rektor úrral, Szekeres rektor úrral, amely nekem azért volt rendkívül izgalmas és érdekes, mert egyik volt hallgatóm
Győrnek adhattam át, tehát az Alma Mater gratulációját is közvetítettem Geszti Péternek. Büszkék lehetnek a győriek erre a bárra. Azt tudom mondani, hogy a nagybüdös Budapesten sincs ilyen jó. Úgyhogy gratulálok, kedves győriek, és... Nos, a neves zenészek és a neves média személyiségek előadása után, ami láthatjuk, a báli közönség a Royal zenekar nagyszerű muzsikájára táncol, megvásárolták tomboléjeiket, ahogy elnézem, jól szórakoznak. Nagyon készülök a táncra. A bal és jobb lábamat egyaránt melegítem már, és Tamás nagyon meg fog táncoltatni elvileg. Szeretném, hogyha a férjem felkérne egy újabb táncra. Akkor megyünk táncolni. Most hát itt állok a Pannonhalmi Pálinkárium standjánál, ahol a pálinkárium 6 különböző pálinka különlegességgel szolgál a bálozó vendégek számára. Egészségünkre! Arra gondoltunk, hogy a hölgyeknek tudnunk segítséget nyújtani a frizurájuk, ha esetleg igazításra szorul, legfőképpen a sminkre, sőt, hogyha ne csak a hölgyekre gondoljunk, az urakra is, hogyha esetleg nem szeretnének már táncolni, mert fáj a lábuk, akkor ezt is tudjuk orvosolni egy nagyon jó kis lábmasszírozó géppel. Kíváncsiak válunk, hogy... Felettév különös! Jaj. Hogy érzik magukat a mai estén? Ahhoz képest, hogy egy héten dolgozunk rajta, egész jól. Köszönjük szépen, nagyon jól érezzük magunkat. Isteni a bál, és annyi meglepetés van még nekünk, akik itt voltunk az építés során is, hogy ez fantasztikus. Nagyon jól érzem magam. 4-szer már biztos, hogy voltam itt, és évről évre színvonalasabb, úgyhogy gratulálok a szervezőknek. Nagy szeretettel jöttünk újra ide-vissza, mert nagyon jó a rendezvény. Nagyon szeretünk ide járni. Minden asztalnál sok ismerős van, mindenki itt van Győrből, aki számít, úgyhogy azt hiszem, hogy ez a legnagyobb eredménye a médiabálnak, hogy összehozza Győr polgárságát. So how is Audi sponsoring this event this night? Yeah, we give a little money for this event, and we present some cars here, and so I think we are one of the biggest company here in Győr, and so it's necessary for us that we also here present that's Audi Media Ball. Hány munkatársa van itt a mai estén? Hát 2 komplett asztalunk biztos van, és azon kívül még legalább 20 egyéb kollégával találkoztam, úgyhogy azt gondolom, hogy nagyon sokan vagyunk itt. Hát nekem a Santus Barbaráék duettje tetszett a Katával, az egy nagyon őszinte pillanata volt az estének. És a perc hordja azért vannak a jó barátok, hogy a régen vesztett álmod visszahozzák néked majd egy szép napon. Azért vannak a jó barátok, hogy az eltűnt boldogságot visszaidézzék egy fázós alkonyon. Hogyan sikerült ez a duett, vagy úgy azt mondták, hogy ez egy spontán duett volt végül is? Spontánul sikerült, de a Katával mindig olyan jó énekel, olyan stabil, biztonságos érzés vele a színpadon, meg viszi az embert fölfelé. Nem volt meglepetés az ön számára? Dehogy nem, én már a bejáratnál meglepődtem, amikor megláttam Barbarát, illetve akkor először csak megörültem neki, hogy itt van, és én is azt hittem, hogy ő is csak civilben van itt, mint én vendégként, és aztán mondta a Barbara, hogy fog énekelni. Mondom, jaj, de jó, akkor meghallgatom. És egyszer csak azon kaptam magam, hogy énekelt a színpadon, és fölszólított engem a színpadra. És ez nagyon-nagyon szép volt tőlem. És a perc hordja azért vannak a jó barátok. A buli, amit láthatják mögöttem, már a tetőfokára hágott a Smile együttessel, és most éppen Nagy Feró énekel. Észek Feró, a kezed után nyúl, nem tudod miért, de jól belerúgsz. Hányadszorra vesznek részt a médiabálon? Először, és biztosan nem utoljára. Oh, I'm not really sure. I think it's the 4th or the 5th time that I'm here.
and it's every time is a great evening. Le vagyok nyűgözve, komolyan mondom, én nagyon nagy szabású, és ez én állam is leesett, amikor beléptem ide. Ez egy nagyon elegáns bál, és nagyon értékes. 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. De gyerünk! Jövőre is eljön? Feltétlenül. Szívesen jövök. Az biztos. 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. Halljam mondjuk! 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. Hey ho! Nagyon szépen köszönjük a drága barátainktól, akik meghívtak ide immáron másodszor bennünket. Drága Imre és Marica, megígérjük nektek, hogy egészen reggelig kitartunk, ahogy megígértük, és ahogy tavaly is így volt. Hölgyeim és uraim, de ehhez szükség lesz a mi drága énekkarunkra, ahogy tavaly is. Na figyelem! 1, 2, 3, és hey! Hey, baby! Balra kezdünk, aztán jobbra, aztán balra, de most mindenkinek a kicsi kezét szeretném látni a magasban, megszámolom mennyien vagyunk, jó, 700-an vagyunk, nagyon jó, elkezdünk hozzá énekelni, hogy